Megnyertük. Ja, megnyertük az egészet. Tudod, Persze. A kék hammer legjobb a Saul. Miért bagol a játékom? Ott van lent! Nem mész ezt. Azt, miért lőttem, valaki látta. Nem, hát senki Honnan nincs ott nálad. Ajjaj, a macska rúgja meg. Tört a gyerek! Gyorsan Riót. Letúrt, segítség! Úgy ellőttem a gyereket, mint a... Hol van? Knokkoltam. Egy élet. Megöltem, knokkoltam, Vannak. Halt a gyerek. Itt van valaki! Na azt mondd meg, hol? A reboot diszablen, jó, de... Majd rátok szállhatok, mert engem megöltek. Persze. Itt annyi lósz! Segítség! Távozzunk, Gellért! Ne hagyjatok Nem itt, már nincsen benne úgy mobil team. léptetted le. Ez egy bot volt a gyerek. Nekem pártos semmi nincsen. Valaki ide sztátja, az Gellő. Itt van rajtam, a macska rúgja meg, Gyere segítsetek! vissza, gyere! Miért pont a macska rúgja meg? Miért nem meg? Mert nem szabad csúnyán. Mert letírt a YouTube. Amúgy a YouTube engedett ezen a csúnyán beszélni szabályokat, tehát sniperoltam egy gyereket. Kisniperoltam azt a gyereket. Engedett azt a... Szoronájában. De azért ne menj már, mert ott vannak Ezt 70-en. kihúztam a amúgy. mikrofonomat. Milyen Ott egy lila Thunder Shotty! Engedj be! Van már Gyerek, ezt knokkoltam. Én meg a másikat elsniperoltam. Azt a lupó Én is gyereket. kisniperoltam az egyiket. Mert rájuk megyünk. Menjünk rájuk. Gyertek. Itt már reboot diszablen van. Jó, az dead, és akkor nem is bír már rebootolni, nincsen mamut pisztoly, én úgy lettem. Come Shotty! Itt vannak mögöttünk, vagy nem, itt vannak. Ott van. Gyertek! Aha, itt van, nála meg Bendegúznál. Segítsetek, itt lépked. Hagyjam ki. Nézd. Hát de jó, csak ketten vagyunk. De nem, már én nyitottam. Full lila fegyverlúton van, már mint csak fegyverekből van. Nekem lila és kék. Valaki tud nekem adni kék. nekem valami izét. Nekem valami- kék, nekem a kék az Valami mamut tökéletes. pisztolyt vagy valami. Nekem sniper Ott volt kéne. egy zöld. Hol? Valaki tud adni Hát én ott snipert? kiszedtem a régi helyet. Én tudok adni sniper, tessék, itt van kék. Egy rendes... Halljátok, nekem van egy lila hammeröm, egy lila thunderöm és egy lila mamutom. Nekem csak kék lúton van. Nekem lilám és nekem Nekem csak lila és lila. kék. Itt egy Mármint sniper nem úgy, amúgy. nem úgy lila, mert ugye a hilleim Kösz. nem lilák. Itt van, ott van. Ott egy volt. lila P90. Az Jézus, kell. ez nekem amúgy nem kell. Nekem Fölveheti, igen. mert nem bírom elvinni most per pillanat. Ugye, Hunting Nekem rifle. De hegyen van a Repeat. gyerek. látom hol van. Egyet Egyik elsniperoltam, kapta, másik meg egyik kapta. tört. A másik az ott Elsniperoltam. a mögött Ezt töljük meg, itt van egyedül a Kali. Előttem Itt van egyedül. egyet. Gyertek erre, itt van. Megy szedni a társát a Itt hátsó hillel. adóban. Dead! Az egyiket én öltem. A pampomat ne lopj be Krauna, senki. Lego hammer enyém. De Crown enyém. egyik Crown az enyém, mert azt én öltem meg. Nekem már van crownom. Nem, ezt én öltem meg. Hol van, De nem, ezt Broski? én, mert itt volt egy nyomott, meg egy másik. Én a hátsót öltem. Előttek. Én is a hátsó. Én a hátsó. 49. Egy HP-m van. A Gellért van ott hír. Engem nagyon ellőttek. Ezt amúgy megnyerjük easy-be. Egy tudok adni Big Shield-et, Hárman Geri. vannak előtt, Jó, medve. egy élet. Tessék Big Shield, ezt itt be. Kösz. Itt van valahol. Egy középbe építettél alám amúgy. Ott van Itt vannak. Most ők élnek. Igen. Egyik kapta 91. Másik tört és knock. De. Gyönyörű. Vagyis nem én öltem meg, de szép. GG lob.